Most ismét egy újabb kínai városba látogatok el, és nekem is ez az első alkalmam, szóval nagyon-nagyon izgatottan várom, hogy milyen látványosságok vannak itt a környéken. Szennyá méretét nézve több mint háromszor akkora, mint Budapest, viszont lakossága, ezt figyeljétek, mindössze kicsivel több, mint 1 millió ember. Ezt most meg is éreztem, ugyanis itt vagyunk december elején, ami egy fő szezonja itt a területnek, viszont alig látok embereket. Persze tegnap érkeztünk, és még nem sikerült bemennünk a belvárosba, vagy a turisztikai központokban, ugyanis a családdal egy olyan szálloda mellett döntöttünk, ami kicsit kijjebb van, és ha jól mondta a taxisofőrünk, akkor ez a terület, a lóhojtó területe az első között volt, amelyek a turisztikai fejlesztést megkezdte Szennyá. Amúgy, hogyha város nevét magyarul próbáljuk elolvasni, akkor igencsak vicces, ugyanis Sanyának írjuk, és Dél-Kína Hainan tartományának a legdélibb csücskéjén találjuk ezt a város, és pont ennek köszönhetően egy kiváló nyaralási desztináció, az átlagos éves hőmérséklete mindössze 25 fok, gyönyörű pálmafás sétányaik vannak, homokos tengerparttal, és nagyon-nagyon közkedvelt, tényleg nem csak a kínaiak számára, hanem nemzetközileg is. Szia! Azt szeretném, hogy kínaiul mondja. De mit mondja kínaiul? Ezt a szöveget? Igen. Oké. 海南岛有非常美丽的沙滩和特别多的椰子树。 Most a napokban a látványosságok mellett természetesen meg fogjuk nézni a kajákat is. Jött egy vendég lintegetni! Kezd lemenni a nap, és eljöttünk a Phoenix csúcs nevű helyre. A sofőr a javaslatára ide érdemes az esti órákba jönni, mert itt nem olyan magasan, 400 méteren meg lehet tekinteni a teljes város éjszakai fényét. És ami a legjobb, édesapámnak az örömére, hogy nem szükséges hegyet mászni, ugyanis itt felvonóval fogunk tudni felmenni. A felvonó retúr ára 106 yuan, viszont 60 év felettieknek kedvezményesen csak 96 yuanbe kerül retúrban, és érdemes ide az útlevelet is elhozni, mert a jegyvásárláshoz szükséges lesz valamilyen fotós igazolványra. Szóval irány föl a Phoenix csúcsra, olyan óriási sor azért nincsen itt, örömünkre. Felérve a hegycsúcsra nem először a panoráma fogad minket, hanem ilyen kis tematikus játszótér. Természetesen itt a hegy tetején lehet galameledet is venni, és nagyon bátrak ezek a galambok! Ez a fejvakarás nem esett annyira jól. Azt mondanám, hogy ezek a galambok elég pofátlanok. Azt megpróbálom újra elmondani, hogy itt vannak a galambok, és meg lehet őket etetni, ha nagyon-nagyon bátrak, és rászállnak a hajadra is. Úgy látszik, estére gyűlik össze itt a tömeg. Egyre több ember van, most, hogy elértük a naplementét. Nagyon ügyeltek arra, hogy amellett, hogy legyen egy panorámás hegycsúcs, különböző tematikával is felruházzák ezt a területet, hogy kicsiknek és nagyoknak is legyen mindenféle látnivaló és tennivaló. Ez pedig a Szent János bogár erdejének becézett kis erdőrész. Kicsit csalódás, mert tényleg azt hittem, hogy lesznek Szent János bogarak, de valamelyest a látvány kompenzálja. Ez a varázserdő tényleg olyan varázslatos, hogy nagyjából minden egyes részét a növényzeten kívül mesterségesen ki van alakítva. Tematikus parknak amúgy elég jó, de nekem egy kicsit túl mesterkélt. Ajánlott program Szennyában. Robogózás!
nagyon könnyen lehet itt robogot bérelni, és látok nagyon sok elektromos robogot itt az úton. Most 3 napra béreltem, és mindössze 120 yuanbe került, kicsivel több mint 6000 forintba, nem egy napra, hanem 3 napra. Szóval most nem én fogok vezetni, szerencsére, de együtt felfedezzük a város robogón. A Yémonchang itt Szenyában az egyik kötelező látványossága. Szó szerint azt jelenti, hogy kókuszos álom hosszú sétánya, ami tényleg ezt akarja, mert a pálmákkal körülvett sétány 20 kilométeren keresztül nyúlik el itt a tengerparton. Pont emiatt nagyon fontos meghatározni, hogy melyik részéhez is jövünk el ide a sétányra a 20 kilométeren belül, ugyanis vannak olyan helyek, ahol nagyon turistás, vannak csendesebb részek, és én most egy olyan helyet választottam meglepően, ami a helyi influencereknek a kedvenc fotózási helye. Természetesen, hogyha nem szeretnétek itt fotózkodni, akkor se baj, mert ugyanúgy lehet látni a gyönyörű, finom, homokszemcsés tengerpartot, nagyon szép időnk van, és nagyon tetszik, hogy most hétköznap délután 2:30 van, és nincsenek emberek, ami Kínában egy óriási előny szerintem. Jó tanács a hölgyeknek, akik a férjükkel, párjukkal jönnek ide, hogy lehet, hogy nekünk ez nagyon jó szórakozás, de egy idő után lehet, hogy kicsit kezdik húzni a szájukat, ezt most tapasztalatból mondom. Szóval mindjárt keresek egy közeli sörözőhelyet is, hogy az urak is örüljenek ennek a látogatásnak. De amúgy itt látom a sok esküvői fotózást végző pároknál is, hogy azért a fiúk arcán a mosoly nem annyira természetes. És már meg is érkeztünk a sörözős helyre, megvettük már a sörünket. Jó, nem teljesen így képzelt el az uram a sörözést a tengerpart mellett, de most ezt dobta a gép, mindjárt keresünk egy másik helyet is. Szóval ígértem az uraknak egy ajánlót arra az esetre, hogyha nagyon megunnák a fotózást a lányokkal, de őszintén szólva nem a közelben vagyunk, hanem eljöttünk 11 kilométerre, viszont ez a távolság semmiség egy robogóra pattanva, és eljöttünk egy picit délkeletebbre, a Ta Dong Hai nevű turisztikai célállomáshoz, ami ismét egy tengerpart, viszont abban különbözik ez a terület, hogy sokkal jobban ki vannak építve a vendéglátó egységek, és azért láthatóan sokkal több ember is van. Ha családdal jöttök, és szeretnétek sokkal több programot, nagyobb választékkal az éttermek, bárak tekintetében, akkor érdemes inkább idejönni, viszont tömeg szempontjából szerintem ez kevésbé előnyös. Egészségetekre egy jó kis Qingdao kíséretében. Olyan jól éreztünk magunkat, hogy itt eltöltöttünk pár órát, voltunk egy masszázshelyen is, és itt fogunk keresni egy vacsora helyszínt is, de mint minden meleg éghajlatú városban, itt is este felé támad föl az élet. A bárak kinyitottak, az emberek kijöttek a lakásukból, DJ is van. Ott. Sajnos most nem tudott a nagy család eljönni velünk, de szerintem mindenképp vissza fogunk ide jönni valamelyik este. És most találtam egy olyan éttermet, ami legfőképpen értelemszerűen itt a tengerparton tele van tengergyümölcseivel. Most, mivel csak 3-an vagyunk, nem tudunk annyi mindent rendelni, de azért megmutatom az üzletet és az éttermet, ha esetleg ide szeretnétek eljönni. És szerintem az étterem lokációja verhetetlen. Ezekkel a Tiffany-kék kínai karakterekkel, ami egy kicsit csicsás, de azért ez nem rossz. Ez a kilátás azért nem rossz. Olyannyira képes itt az étlap, hogy itt az étteremben kell megrendelni a kajákat. Itt vannak az árak feltüntetve.
Itt vannak a nagy rákok. Sziasztok! Erre van a konyha. Nézzétek, mekkora konyha. Wow! Rendeltem a kínai grupomon, Tácsonnan megint egy 3-4 fős menüt, ami már most látom, hogy rohadt sok lesz. Lesz benne homár, van benne osztriga, egy kis csirke is van benne, kőhal, reméljük, hogy nem mérgező, galnéra-rák, és a háttérben megy egy elég hangos DJ zene. És nagyon vicces, pont egy olyan helyen ülünk, ahol egyszerre halljuk a DJ-nek a zenéjét, és egy élőben egy szaxofonozó bácsit. Szóval nagyon-nagyon jó kis tengergyümölcsei, terülj asztalkámat rendeltem. Oldalra nézek, hogy jól beszélek-e magyarul, vagy jól mondom-e magyarul. És még a homárt megvárjuk, és jöhet a kaja. Ezzel a vacsorával be is fejezve a mai estét. Jó éjszakát mindenkinek, holnap folytatjuk a felfedezés Szenjában. Sziasztok! Természetesen, ha már itt vagyunk a tengerparton, találtam egy hajókázási lehetőséget a családnak. Itt Szenjában is, mint a legtöbb tengerparti turisztikai városban, nagyon sok vízisport lehetőség között lehet választani. Arra kell ügyelnünk, hogy tényleg olyan helyekre menjünk, és olyan árustól vásároljuk meg a szolgáltatást, akik megbízhatóak. Itt ismét dicsérnem kell a Tuango vagy a Dianping applikációt, ami sajnos még mindig csak kínai nyelven van. Most ezen az applikáción keresztül találtam egy olyan hajót a családnak, ami csak a miénk 3 órára, egy 85 lábas hajó. Kimegyünk a tengerre, és ami a programok között a legérdekesebb, és nagyon régóta ki akartam próbálni, a tengeri horgászat, és persze a snorkelezés is benne van. Ez az egész szakompak 780 yuanbe került, ami kicsivel több, mint 40 000 forint. Szerintem nagyon-nagyon megéri, így 8 főre a 85 lábas hajó. Meg is jöttünk a búvárkodásból, néhány összefoglaló ezzel a programmal kapcsolatban. Az első az, hogy picit illúzió romboló, hogy itt egy csomó hajó megáll egyszerre, és nem vagyunk egyedül, és kicsit zavaró számomra. A búvárkodás, hát hogy mondjam, elég erős apály van, így a láthatósági fok kb. Egy 50 centi volt. Láttuk bocsánat, int a férjem, hogy 0 méter, 0 centi? 5 centi, így ezért nem volt annyira élvezetes, elég gyorsan fel is jöttünk. A búvárkodás maga benne volt az árban, viszont amikor kiérünk, de előzetesen már szóltak nekünk, arra kell ügyelni, hogy különböző extra díjas szolgáltatás is van. 50 yuanért lehet egy egyszer használatú szájvédőt vásárolni, és így sima palackkal tudtunk búvárkodni, viszont azok számára, akik nem búvárkodtak korábban, és egész maszkos oxigénmaszkot szerettek volna, akkor már 150 yuan, illetve békaláb, hal eledel, ezek már 400 yuantől kezdődnek, szóval nagyon kell ügyelni ezekre. Összességében maga a hajózgatás, itt a levegő, teljesen jó, de inkább az egész arról szól, hogy kihajózzunk, és itt a hajó körül mindenféle vízisport lehetőség van, amit extrában meg lehet vásárolni. Jó élmény volt, de nem sorolnám a legjobb élmények közé. Szenja városában nagyon sok éjszakai market található, és most Szenja városában nagyon sok éjszakai piac található, és most eljöttünk a legnagyobb éjszakai piachoz,
ami nagyon sok kis árusokkal, tele helyi érdekességgel és gasztronómiával rendelkezik. Napközben is nyitva van, viszont a teljes pompájában éjszaka láthatjuk, ugyanis ilyenkor pakolnak ki az árusok, és jönnek ki az emberek is. Nézzük meg! Azért igencsak nagy a választék, és a kaján kívül külön sorok vannak ruházatra, cipők és friss zöldséggyümölcsöt is lehet vásárolni. Keresek egy olyan standot, ami a helyi érdekességet, vagy helyi street foodot árulja. Elég rámenősök az árusok, és megpróbálják a saját éttermüket ajánlani nektek. Ott látok egy hainani specialitást. 你好，哪个是就比较特色的海南？嗯，海鲜糟粕醋，哦，是酸的，对不对？怎么30块钱一份？海鲜什么？特色海鲜糟粕醋啊，这底下这个特色海鲜糟粕醋啊. Szóval az egyik érdekesség az a neve, hogy Helysén Zauborcu. Nem tudom, hogy pontosan mit jelent, valami ecetes van benne, egy csípős, láma. Enyhén csípős és savanyú, itt látható a felhozatal. Meg is érkezett. Jó adag, de szerintem nem olcsó. Ez egy 30 yuanes adag, jó, magyar mértéke elég olcsó ez is. Kicsivel több mint 1500 forint, és nézzétek meg, hogy milyen sok tengergyümölcsei van benne. Van itt babcsíra, tengeri zöldség, a kagyló, ez szerintem egy kis vér. Van itt, és rizstészta. Megkóstolom. Igen, erős a tengergyümölcseinek az íze, de amellett jön az érett fekete rizsecetes savanyúság. És tényleg enyhén csípős, és igencsak laktató szerintem. Egy nagyon könnyed húsleves-szerű levesről beszélünk, jó nagy rákok is vannak benne. Megjött a második fogás, egy nagyon helyi jellegzetesség, kókuszos, ragacsos rizs, ami ilyen kis kókuszszeletekre is van formázva. A fekete pöttyök benne, fekete szezámmag, és találtak még bele kínai takolyát is. Nagyon intenzív a kókusznak az íze, és állítólag ezt a héját is meg lehet enni. Hát, nem ajánlom. Nem kókusztejből, hanem frissen a kókusznak az átlátszó levéből főzik ki ezt a ragacsos rizst. Enyhén édes, nem is tudom, hogy ez inkább desszertnek mondanám, vagy köreknek. A csípős savanyú leves mellé szerintem nagyon jó. Enyhíti a csípőséget. Inkább leültem egy helyre, mert lehetetlen bejárni az egész területet. Kerestünk családdal egy asztalt, és mindenhonnan hoztunk kajákat. Az első érdekesség, ami soha életemben nem ettem, tengeri sün. Olyan, mintha sajt lenne a tetején, de nem sajtos, hanem valami tojás sárgájával van még kicsit megpirítva. És az állagát nézve is kicsit olyan főtt tojás sárgályás. Fokhagymás fűszerezésű, mint minden tengergyümölcseim itt a környéken csinálnak. De szúr! Ez elég drága tétel volt, ez az egy tengeri sül 25 yuanbe került. De finomnak finom. Különlegesség, de nem tudom, hogy megéri az árát. Második tétel, ismét egy lehetetlennek tűnő alapanyag, tengeri csillag. Eddig nem is tudtam, hogy a csillagban van hús. Az történt, hogy megsütötték, és a csápjait így levágták, és még ketté vágták a közepét, és állítólag ennek a közepén van valami húsi. Kicsit szkeptikus vagyok azért. Olyan, mint a császármorzsát ennék. Fokhagymásan. Hát ez a tengeri csillag semmi különös.
semmi tengeríze nincsen, cserébe olyan tényleg mindegy császármorzsa. Nem ajánlom. Apukám is hozott egy érdekes fogást, egy vegyes tál. Ha Magyarországon lenne, akkor talán ezt hívnánk erdélyi fatányérosnak, mert mindenféle jóság van itt. Mind közülük köröm, ezt ismeritek szerintem, van benne egy kis tofu, és most jönnek a nagy ágyuk, kacsafej, félbevágva, hogy a belső részt ki tudjuk kaparni, belecske. Közben a fiúk már elkezdtek pálinkázni is, kis belecske. Apukám már nagyon kéri. Mit kóstoljak még meg, ezt a csőköt? Kis kollagén, vissza is adom neki. Úristen! Hány fokos? Kínai cirokpálinka, 42 fokos. Szép estének nézünk elébe. Kicsit amatőr voltam, mert szerettem volna nedves törlőt kérni, de igazából az elején már adtak ilyen kesztyűt, ezért mindent lehet kézzel majszolni. Az egész rendszer úgy működik, mint egy normális food courtban. Nagyon tágas helyen vannak asztalok, bárhova le tudsz ülni, és értelemszerűen ahova leülsz, ott a körülötted lévő standon fognak próbálni eladni neked mindenfélét, de mi ellenálltunk, és nagyon szépen végigjártuk a standokat, és úgy választottuk ki a legjobb ételeket. Hát meglátjuk, hogy a legjobb-e. Megjött a nagy ágyú, nagy rákokkal, kagyló, ott a tészta is. Tudtunk egy kicsit alkudozni is, mert 258 jönbe került ez a tál. Kértünk hozzá ajándékba még osztrigát is, és kapunk majd rizst bármilyen mennyiségben, tésztát is pluszba kaptunk, és 200 jönre lealkuttuk. Ahogy haladunk előre az estében, most este 7 óra van, egyre nagyobb az űrzavar. Lehet többféle ízesítésben kérni, fokhagymásan, lehet ilyen csípősen, mi csípősen kértük. A Sanyában található éjszakai marketek különböző méretűek, ezért egyéni preferencia szerint tudjátok kiválasztani, hogy melyikhez szeretnétek eljönni. Mi voltunk a Tiyi Shisha, az a First Marketnak a piaca, sokkal kisebb volt, kevesebb helyen. A Yihan Marketban az az előnye, hogy tényleg óriási terek vannak, nagyon higiénikus asztalok, kicsit pusi vagy erőszakosak az árusok, de hát egy kis pénzt akarnak keresni ők is. Abszolút tudom ajánlani az éjszakai piacozást. Ellátogatunk a Nyugati sziget nevű kis szigethez, ami egy különálló kis sziget itt a Sanya város közelében. Egy hajóútat teszünk meg, aminek a retur ára 98 yuan, viszont mivel gyerekek is jönnek, vásároltunk egy csomagárat, amihez egy golfautó is megy, mikor odaérünk a szigetre. Ez összesen 128 yuanbe került per fő, a gyerekeknek ingyenes. A sziget nagyon népszerű természetes adottságairól és egy 400 éves halászfaluról, ahol megtekinthetjük továbbra is a helyi halászok életét, és ahogy megszokhatunk most már napokban, elég sok mesterségesen kialakított vízisport lehetőség közül is lehet választani, ezért, hogyha fürdőruhával jössz, akkor akár egy egész napot is el lehet tölteni. Itt látható a hátam mögött a szigetnek a formája, itt vannak a különböző kis helységek, úszáshoz, vízisporthoz, illetve ki vannak írva az árak is, hogy mi mennyibe kerül. Mi most a vízisportot biztosan nem fogjuk választani, viszont megnézzük a kis halászfalut. Elindultunk a golfautóval. 2 útvonala van a golfautónak, az egyik a hegycsúcsra megy, ami a legmagasabb pontja, New Wangliang, a Bika király csúcsa, ha jól fordítom, és onnan lehet legjobban megnézni a sziget teljes szépségét. A másik a teknős tengerpart, gondolom azért, mert lehet, hogy lehet teknősöket látni rajta. Mind a kettőre lehet külön golfkocsit jegyet vásárolni, viszont mi most csak a Bika király csúcsra megyünk.
Azért nem vagyok annyira biztos benne, hogy ez a legmagasabb pontja a szigetnek, mert hátam mögött egy sokkal magasabb helyet látok. Amúgy nagyon jó a kilátás, most szombat van, ahhoz képest nincsenek nagyon-nagyon sokan, és nem volt olyan magas a hegy se, hogy fölmásztunk. Nem babakocsi barát, ezért aki kisbabával jön, föl kell cipelnie a babát. Ott fényképezkedtünk az óriási bikával, és nagyon jó napsütésben vagyunk. Itt a Halászfalu főutcája azért igencsak ki van alakítva már turisták számára. Kicsit szerintem oldalra kell menni ahhoz, hogy lássuk az igazi eszenciáját a Halászfalunak. Természetesen mind a két oldalon találhatók éttermek, így itt se fogunk éhezni, vagy itt se kell éhezni. Na ez a rész már sokkal érdekesebb szerintem, mint az egész városban, itt is az elektromos robogók dominálják a kis Sikátor utcáit is. Itt viszont sakkoznak. Helyi, nem sakkoznak, magyungoznak. Jó kis kültéri konyha, és lehet, hogy betörtem valakihez. Összesítve ezt a nyugat-szigeti utat, a konklúzió az, hogy mivel az egész Szennyá szigete elég szép, sok homokos tengerparttal, annyira nem adott akkora élményt, mint amennyire mi ezt vártuk volna. A halászhajó nagyon kereskedelmi volt, így nem tudom jó szíve ajánlani. A férjem kevésbé diplomatikus szavával élve elég agyi volt. Szennyában található a világ legnagyobb Buddha szobra, 108 méter magasságával a dél-kínai tenger közepén. 1993-ban építették, és a helyiek azt mondják, hogy amióta megépült ez a Buddha szobor, azóta nem jött tájfun ide a szigetre. Szóval egy védőszentként is tekintenek rá. A Buddha szobor a Kuan-Yin-t ábrázolja, és annak ellenére, hogy a bejáratnál csak egy oldal látható, összesen 3 oldala van. Az első oldal, ami szemben néz a szigethez vezető híddal, egy szútra tekercset tart a kezében, ami szimbolizálja a bölcsességet és az igazságot. Mellette a második oldal egy lótuszvirágot tart a kezében, ami egyben a tisztaság jelképe, a béke jelképe. A harmadik oldal pedig egy rózsafüzér tart a kezében, ami maga a buddhizmus szimbóluma, a megvilágosodás, az önismeret és a meditációt jelképezi. Továbbá egy nagy előny vagy hátrány, hogy délután 4-re értünk ide, és maga a park 5 órakor bezár, így picit kellett sietnünk, viszont cserében nagyon kevesen voltak. Ezt a helyet mindenképp tudom ajánlani, mert igazán monumentális volt a Buddha szobor. Mivel a nagyszülők is jöttek velünk a nyaralásra, így tudtunk egy kis időt lopni a randizásra is. Kiválasztottam egy olyan éttermet, ami híres a nagytestű királyrákjairól. Magyarországon sajnos nem lehet kapni, de itt a helyen 2 rákból is választhattunk. Fenyőtű rákmenü vagy vörös szőrű rákmenü. Míg az első 998 yuanbe, kb. 50 000 forintba került, az utóbbi már 100 000 forint lett volna, így inkább maradtunk az első ráknál. A Songyie Xie, magyarul fenyőtűrák vagy hókirályrák néven is ismert. Híres az édes, lágy, szaftos húsáról, amely különösen a lábakban és a test belsejében található. A rákot először megmutatták nekünk, és 7 feldolgozási mód közül 3-at tudtunk kiválasztani. A menühöz járt még nagyon sok hidegtál étel, saláta, sült libamáj és panírozott sült rákollót, rák hotpotot és sajtos rákhúst választottunk. Sushit is kaptunk még, de a fő szereplőről valóban kimondható, hogy igazán sejmes, húsos és zamatos volt az íze. A végén egy kis rákos kásával fejeztük be, és bőven jól laktunk.
Ha már itt vagyunk Szenyában, akkor mindenképp meg szerettük volna nézni a világ legnagyobb vámmentes bevásárlóközpontját. A sok hamisítvány ellenére Kínában igazi presztízs kérdést csinálnak abból, hogy luxus termékeket vásároljanak az emberek. Ezért, amikor egy ilyen egységet építenek, ahol teljesen vámmentesen, áfamentesen tudnak vásárolni az emberek, sőt nem csak azok a turisták tudnak itt vámmentesen vásárolni, akik külföldre viszik a terméket, hanem a helyi emberek is részesülnek ebből a kedvezményből. Itt a Sanya Duty Free bevásárlóközpontban azért dominánsan luxus brandekkel találkozhatunk, több outlet-szerű üzletekkel. Viszont ha itt szeretne áfamentesen vásárolni az ember, akkor mindenképp érdemes az útlevelet is magával hoznia, mert az ügyfélszolgálatnál regisztráció szükséges. A legtöbb terméket ezen felül nem lehet azonnal elvinni, mert erre külön kialakított reptéri pult található a becsekkolás követően. Mi vásároltunk néhány ruhát, kozmetikumot magamnak, és a reptéren később amúgy nagyon egyszerűen át tudtam venni őket, teljesen jól van kialakítva a rendszer. Ezért nagyon népszerű látványosság itt Szenyában. Összesen 9 napot töltöttünk itt Szenyánon, szerintem minden meg tudtunk nézni, amit szeretünk volna, viszont összefoglalásképpen azt kell, hogy mondjam, hogy a gyönyörűséges, homokos tengerpartot és a romantikus pálmás sétányokat abszolút nem lehet elvenni Szenyától, de ha az ember idejön, inkább a pihenésre és a tengerpartra fókuszáljon, viszont majdnem az összes látványosság, amit meglátogattunk, amolyan turista csalogató és nagyon mesterségesen ki volt alakítva. Én szívem szerint úgy jönnék vissza Szenyában, hogy nagyjából egy hetet töltenék a tengerparton, napozással, tengerpartozással és medencézéssel. Az ételek isteniek voltak, és nagyon sok étterem közül lehetett választani. Árak tekintetében igencsak kedvezőek voltak. Az étkezésünk körülbelül egy ilyen éttermi étkezés 8 főre került általában 350 és 400 yuan között, ami 20-23 ezer forint volt, viszont kis utcákon még akár 40-50 yuanért is, 2-3 ezer forintért is lehetett kajálni fejenként. Ami nekünk személyes kedvencünk volt, a robogózás, az elektromos robogózás, ami 8 napra került összesen 15 ezer forintban, de mi sem bizonyítja jobban az előző mondani valómat, mint hogy idejöttünk egy kicsit kevésbé turistás tengerpartra, és a hátam mögött úszkálnak az óriási Pikachuk. Azt hiszem, hogy rátaláltunk a Pikachu parkolókra. Találtok további utazós videókat, vagy receptvideókat a csatornámon. Én most el is köszönök ezzel a videóval. Sziasztok!